Sziasztok! A következő tutoriálban azt mutatom meg nektek, hogy lehet beépíteni egy traktorba a Passenger scriptet, azaz az utasmodot. Nem egy bonyolult feladat, mindent megkaptok majd hozzá, amit be kell raknotok az adott gép mappájába, i3D-be, stb. Kezdésnek ezeket fogjátok megkapni. Itt pedig az editelni kívánt traktorunk. Hogy mi az, amit kaptok? Hát az majd lesz egy i3D kiterjesztésű fájl, amiben benne van minden. Magát a scriptet és egy leírást, amit itt találtok. Mit, hova, hogyan és hogy mi, mire való. Akkor kezdésnek másoljuk be mindent, ahova kell. Ezt mondjuk teljesen mindegy, hova teszitek. A Textures mappába raktam. Ez fogja tartalmazni a Passenger azon részeit, amit majd a traktorba kell bemásolni. Script. Hát ugye ez adott. Jó, én már közben megnyitottam a traktort. Itt van. És akkor ugye, ahova bemásoltuk a traktor mappájába ezt a Passenger i3D-t, onnan importáljuk be. Ez nem más, mint a kötelező dolgok. Ugye a farmer, hát nálam ez a farmer, tehát ezt a testet fogják látni. A mellettid ülők a traktorban, Passenger cam, hát ez az utas kamerája, ezt az utas fogja használni. Nickname node, hát ide fogja írni a neveteket, ha beültek valaki mellé. Nyomunk egy Ctrl+X-et, kiválasszuk a traktor testjét, Ctrl+V, itt van, Passenger. Hát aztán most jön az igazgatás. Jó, hát most ez nem valós méretű, de hát ezt borzasztóan egyszerűen lehet állítani, csak hát ugye ez kicsit nagy. Szóval visszavesszük egyelőre így. Ezt mindenki beállítja majd magának, ahogy gondolja. Szóval mondjuk ez legyen nekünk itt rendben. A Passenger cam, hát ezt itt ki tudjuk választani, ezt fogjuk látni az utastérből, ha mi leszünk az utasok, ugye? Itt egy dologra kell figyelni, hogy ez a Rotate Y értéke 180 legyen, a többi az ne változzon nagyon. Még ilyeneket lehet. Ugye, hogy mi az alapnézet, ezt majd játék közben tudjuk forgatni. Egyelőre ez így jó. Na szóval, mi kell még nekünk? Nickname render. Hát, hogy hova is írja ki a nevünket, mármint a játékos nevét, hát ezt tegyük följebb, traktoron kívül is lehessen látni. Jó. Aztán jön az XML menu, mert ez körülbelül ennyi. Plusz még annyit kell, hogy csinálunk egy transform groupot, amit elnevezünk exit pointnak. Ez lesz az a pont, ahonnan majd kiszáll az utasunk, tehát ahova kiszáll, hát ez mondjuk ne a traktor alatt legyen, hanem mondjuk a traktor mellett. Na, körülbelül így. Rendben. Na, tehát az XML menu, ezt a Passenger tagek közé illesztett részt másoljuk. A traktorunk XML-jébe. Így. Na tehát. Na és akkor most jön a sima index olvasgatás, úgymond. Tehát Passenger Index. Ezt majd itt láthatjátok, hogy mi mit is jelent. Tehát az utas testje.
Nagyon egyszerű. Az új GIANC editorban ezt szépen definiálhatjuk. Simán másoljuk. Ezt az indexet lecseréljük. Passenger nickname render node, tehát ez, hogy hol lesz a nevünk. Ezt is csak simán másoljuk. Lecseréljük exit point index, tehát ez az, amit ide raktunk. Közben megnyitottam az Inivis-t véletlenül. Szóval ez az exit point. Ez a 6-os index számot kapja. Ez a sima index elnevezés, ezt itt láthatjátok, hogy ez magát a kamerát jelöli. Tehát ezt. 1. Körülbelül ennyi lenne a dolgunk itt. Ez a rotatable true, tehát hogy forgatható a kamera, limit, tehát hogy mennyi a maximum és minimum érték a forgathatóságnak, trans min trans max, hát ez ugye a pozícióját jelenteni, ez 0-0, tehát nem mozoghatunk a traktorban. Jó, hát ez körülbelül ennyi. Nyomunk egy Ctrl-est, elmentettük, rendben. Hát ez így meg is van, ezt törlöm. Ezt is mentem. Ezt be is zárhatjuk. Mindentől kezdve már csak sima XML meló az egész. Ugye van még egy moddeskünk, hogy működjön a dolog. Ezt már elmentettük, ezt is bezárhatjuk. Aztán, na tessék. Az itizen tag tegek közé ez a text felirat. Ez azt szolgálja, hogy ugye a help ablakunkban mi jelenjen meg. Ez tartalmazza a script, ezt nekünk csak be kell másolni moddeskben, esetleg magyar nyelven is beírhatjuk. Mindjárt megmutatom hogyan. Kikeressük ezt a részt, ugye? És akkor ide beillesszük. Warning passenger. Hát ez figyelmeztetés. Enter passenger, tehát beszállás az utasnak. Exit, kiszállás. Nagyon egyszerűen változtathatjuk magyar nyelvűre a dolgot, hiszen annyi az egész, hogy az N, tehát az angol teget lecseréljük húra, tehát magyar. Vagy akár a D-et, tehát a németet is. Ez attól függ, hogy kinek milyen nyelvű a játék, tehát ha magyar, akkor teget kell írni, de egyébként az alapként kezeli az angol és a németet is. Teljesen mindegy, ezt most átírtuk. Jó, ez körülbelül ennyi. Következő részünk ez a specialization, tehát maga a script. Ezt is a megfelelő helyre beillesszük. Még hozzá ide, tehát a scriptek elérési útvonalához. Így. Ezt egy sorba igazítjuk, hogy lássuk szépen mi hol is van. Hát most kis és nagybetű nem nagyon számít, de ne átírjuk, hogy szép legyen. Jó. Aztán itt van ez a vehicle types, és azon belül is a type rész. Oda is bemásolhatjuk simán ezt. Tehát mindig itt a specialization name, tehát a passenger. Mindig ezt kell másolnunk ide. Láthatjátok itt az etor, az egyik rész. Közben a toggle animated parts. Tehát ezzel hivatkozunk arra, hogy melyik scriptet is használja fel a felsoroltak közül a modunk.
Ezzel is megvolnánk, aztán még nem tudom, input bindings. Hát ahhoz ezt nem kell külön beírni, ugyanis a script már tartalmazza. Na, ennyi. Nyomunk erre is egy Ctrl-S-t. Aztán szépen bemásoljuk ide, és jöhet a teszt. Ugye itt a traktorunk, és ahogy közel érünk, írja is a helpabakba, billentyű C, beszállás. Tessék, itt vagyunk. Kész is az utasmód. Tehát C, kiszállás, beszállás. Ugye a traktorba akkor Na, körülbelül ennyi lenne, fiúk.